A Terézvárosi fák alatt sok konszolidált év elszaladt, de semmit nem felejtett el az a kisfiú, aki akkoriban titkon hittanra járt, mert anya szerint az sosem árt, csak apa volt ideges és szomorú. A téren, ha este lett, ropogtak a játékfegyverek, s az ablakokban kigyúlt a lámpafény. Néhány rokon, ha összegyűlt, és politikáról szó került, csak suttogták, ami nem volt elmondható. A kisfiú csak hallgatott, s a néhány szó, amit felfogott, minden volt, csak nem megnyugtató. A világvevő rádión, egy őszi alkonyon, egy recsegő hang a hazáról beszélt. Apa vele járt, a kisfiú csak állt, s hogy ne féljen úgy, hát énekelt egy dalt, hogy zeng az énekszó, és az úttörő kedve jó, mert szép az életünk, ugye milyen jó nekünk. Zeng, csak zeng az énekszó, már a téren is hallható, és a háztetők felett, mint egy elszabadult luftballon lebeg. Pár nap múlva egy hajnalon megszólalt a telefon, egy ismerős hang sietve búcsúzott, hogy ők elutaznak most messzire, még az is lehet, hogy örökre, de amint tudnak, majd írnak képeslapot.